Látjátok feleim szüntük el. Mik vojmuk, isá, porös homo vojmuk. Mennyi milostben teremtevé, elevé, mű is a műköt Ádámot. Eszadutto valá neki poroadicsumot házoá. Oszmant porodicsumben való, gyümölcsektől mondá neki élnie. Heontilutoa őtig fágyimilcsétől. Gye, mondoá neki, méret nümenék. És a kinapon ömből az gyümölcstől, hol állnek hol aláol holsz, hodlová holtát teremtevé Istentől. Gye, feledevé engedé ürdünk intetűnek, ösevék az tilvott gyümölcstől. Ös az gyümölcsben hol álló evék, ös az gyümölcsnek úl keserő való vízez, húgy turkolott migé szakasztja valá. Nüm heon mogánek, gye möndő fajánek hol állut övék. Haraguvék Isten, az vetevé őt, ez munkás világ belé. Ez lőn hol állnek, és pukulnek fösze, összmendő nemének kikazok. Mű vojmuk, húgyesztjű látjátok szümtük el. Isa, össz nőmig ember múlhatja ez vermöt. Isa, mönd az húz járó vojmuk. Vimádjuk, Urom, Isten kegyilmét ez lélekért. Hogy jorgasszon ő neki, és kegyítjen, és bulcsássa möndő bűnét. És vimádjuk Szent Oszin Máriát, Bódog Mihály orhongyölt, és mönd ongyölkot, hogy vimádjanak érette. És vimádjuk Szent Péter urat, kinek adott hatalmúdanió, és kötni, hogy ódjon möndő bűnét. És vimádjuk mönd szentököt, hogy legyenek neki segéd Uromk színe előtt, hogy Isten ő vimádságok miából csássa ő bűnét. És szobodota őt ürdünk ildetőitől, és pukul kínzatujától. Vezesse őt páradicsom nyugalma belé, és adjon neki műnyi uruság belé utat, és mondjóben részet. És kiássátok Uromkusz hármul, Kyrie eleison, szerelmes brátim, vimádjomok ez szegény ember lilkiért, kit Úr ez napon ez hamus világ timnüce belől menté, kinek ez napon testét tömetjök. Hogy Úr őt kegyilméhel Ábrahám, Issák Jakob kebelében helhezje, hogy bírságnap jutván mendő szenté, és ünütteik küzökön. Jó felől jótatnia éleszje őt, östívű bennetük, klamátetter, Kyrie eleison.